Sziasztok! Ma a majdnem kapcsolatokról fogunk beszélgetni. Megnézzük, ez hogyan is néz ki a valóságban, mi a biológiai vagy pszichológiai oka, és a végén adok egy-két ötletet, hogy hogyan mász ki belőle. Szóval, ott ülsz hajnali 2-kor. A telefonod a kezedben, azt a nyomorult 3 pöttyöt bámulod a csetablakban már fél órája. Ír, nem ír, csak megnyitotta. Nem vagytok együtt, de nem is vagytok külön. Nincsenek címkék. Csak jól érezzük magunkat, mondta ő. Te meg bólogattál, mint egy idióta, miközben belül már a közös nyaralást tervezted. Nos, ezt hívják úgy angolosan, hogy situationship, amit csak egy adott helyzetre utal, a relationship vagy kapcsolat helyett. A modern randizás pöcegödre. És tudod mit? Ez a bizonytalan langyos fos sokkal jobban fáj, mint a tisztességeset dobtak volna. Szóval, akkor most elmondom, hogy miért vagy rákattanva egy olyan emberre, aki a minimumot sem teszi meg, érted, és miért nem a te hibád, hanem a dopaminé. Kezdjük a tudománnyal, hogy ne érezd magad teljesen hülyének. Miért nem tudod elengedni? Van egy Skinner nevű csávó, aki patkányokkal kísérletezett az 50-es években. Rájött valamire, ami ijesztőbb, mint egy horrorfilm. Ha a patkány megnyom egy gombot, és mindig kap kaját, hamar megunja. Ha megnyomja, és soha nem kap kaját, akkor is megunja. De mi van, ha néha kap, néha nem? Mondjuk teljesen kiszámíthatatlanul. A patkány megőrül. Addig nyomkodja a gombot, mint az állat, amíg éhen nem hal. Ezt hívják időszakos megerősítésnek. A te majdnem párod pontosan ezt csinálja. Egy 2 lábon járó, félkarú rabló. Hétfőn szerelmes üzenetek, mémek, szex, vagyis dopamin löket. Nyertél. 2 csütörtökig ghosting, semmi. A fejedben pánik, az agyad dolgozik. Pénteken mizu, és te újra ott vagy. Az agyad nem a szerelmet keresi ilyenkor, hanem a kiszámíthatatlanság okozta kémiai függőséget. Nem szerelmes vagy, hanem szerfüggő. De van itt még valami. Miért gondolsz rá akkor is, amikor épp a munkádat kéne végezned, vagy a barátaiddal sörözöl? A pszichológiában van egy cucc, amit Zeigarnik effektusnak hívnak. A lényege, az emberi agy gyűlöli a befejezetlen dolgokat. Emlékszel arra a sorozatra, amit pont a legizgalmasabb résznél hagytak abba? Idegesít, ugye? A situationship a világ legrosszabb pillanatában félbehagyott sorozata. Mivel sosem mondtátok ki, hogy együtt vagyunk, de az sem, hogy vége, az agyad folyamatosan pörög, próbálja megoldani a rejtélyt. Mit rontottam el? Mit jelentett ez az emoji? Miért nézte meg a sztorimat, ha nem ír? Ezt kevered az intuícióval. Ne tedd, ez nem az. Ez csak az agyad, ahogy próbál bezárni egy nyitott ablakot a böngészőben, ami éppen lefagyott. Szóval, most jöjjön a fekete leves. Tudod, miért fáj valójában? Nem a Zeigarnik miatt, hanem mert a bizonytalanság valójában egy válasz. Ha valaki veled akar lenni, az nem rejtvény. Nem kell hozzá dekóder, nem kell hozzá elemezni a horoszkópját, és nem kell hozzá 3 barátnőd vagy haverod, hogy elemezzétek az üzeneteit. Ahogy Mark Manson mondta, ha a válasz nem egy kibaszott igen, akkor az egy nem. Kész, ennyi. A situationship csak egy udvarias módja annak, hogy valaki fenntartsa az opcióit, amíg nem talál jobbat, miközben te érzelmi biodíszlet vagy az ő egójához. Tudom, ez most kurvára fáj. De a reménykedés, hogy majd megváltozik, vagy rájön, mit veszít, ez csak önbecsapás. Oké, szóval térjünk át arra, hogyan jössz le a szerről. Nem lesz könnyű. Elvonási tüneteid lesznek. Az első lépés. Öld meg a reményt. Ismerd fel, hogy ez nem egy romantikus film kezdete, hanem egy pszichológiai csapda vége. Amit most érzel, az nem a sors kezel, hanem a bizonytalanság miatti szorongás. Második lépés, kényszerítsd ki a lezárást. A Zeigarnik effektus ellen a legjobb fegyver a pont.
Nem kell dráma, csak annyi, figyelj, nekem ez így nem pálya, én többet keresek, és ez láthatóan nem az. További minden jót neked. Bám, kész. Lezártad. Az agyad innentől kezdve megnyugodhat. Harmadik lépés a detox. Nincs maradjunk barátok, nincs instán kukkolás. Ha drogos vagy, nem tartasz egy kis heroint az éjjeli szekrényen emlékbe, törlés, tiltás, viszlát. Ne legyél senkinek a majdnemje. Az időd drága, a dopamin készleted véges. Ne pazarold egy félkarú rablóra. Ha tetszett ez a kis pofon, nyomj egy lájkot és iratkozz fel. A következő videóban arról beszélünk, miért vonzod be mindig a narcisztikus pszichopatákat. Spoiler, mert túl kedves vagy. Találkozunk legközelebb. Ciao.